Porampulla feloldása szimulált gyógyszerrel. A feloldáshoz szükséges eszközök: alkoholos tampon, 10 ml-es fecskendő, 18 G-tűj, folyadék ampulla, por ampulla, tartó a hegyes tárgyaknak. Elsőként óvatosan távolítsa el az ampulla kupakját. Sterilizálja az ampullák gumidugóit alkoholos törlőkendővel 30 másodpercig. Gondosan készítse elő a fecskendőt és a tűt. Szívjon fel a fecskendőbe annyi levegőt, amennyi a feloldáshoz szükséges folyadék térfogatának felel meg. Fecskendezze be a levegőt a folyadék ampullába. Miközben a tőű még az ampullában van, óvatosan fordítsa meg a fecskendőt és az ampullát 90 fokkal fejjel lefelé, majd szívja fel a folyadékot, 2 ml. Ellenőrizze a légbuborékokat a fecskendőben, koppintással és a dugattyúval távolítsa el őket. Győződjön meg, hogy a szükséges mennyiségű folyadék van a fecskendőben. Fecskendezze be a légbuborékmentes folyadékot a por ampullába. Forgassa az ampullát a tenyerében, amíg a por feloldódik. A feloldott ampulla ettől kezdve használatra vagy tárolásra kész.